Buonasera signore e signori! Stasera vi presentiamo una vera commedia! A premiért megelőzvén az úgynevezett fotós próbára érkezett stábunk. A bemutató előtt két nappal már minden a lehető legjobb sínen van az Ankonai Szerelmesek 2 című zenés komédiában. A történetben szerelmi és egyéb összekuszált szálak kibogozása lesz a rendezői feladat, most a történet szerint 20 évvel később is. Csak nem Anconában, hanem a helyszín a Balaton lesz 1989 nyarán egy szótüdülőben. A rendező pedig Vidákovics Szláven. Pont 20 évvel ezelőtt volt itt az Ankonai Szerelmeseknek a bemutatója az első résznek, nagyon nagy sikerrel Balikó Tamás rendezte, és a második rész, ami a Balatonon játszódik, az pont 20 évvel később van. És mi is ezt most pont 20 évvel később mutatjuk be. Ez a mostani előadás, ennek természetesen hát az aktualitását keresjük, mindig találunk benne. Ez a rendszerváltáskor játszódik 1989-ben, ami, hogyha megnézzük a magyar drámairodalmat, akkor nagyon kevés mű született, vagy születik, ami pont ezzel foglalkozik. És ez az előadás pedig egy ennek a humoros és zenés oldalát testesíti meg, ahogy egy külföldiek, ahogy egy olaszok eljönnek Magyarországra, és hogyan élik ezt át. A rendező azt mondja, nem ez a fővonal az előadásnak. A lényeg, hogy egy könnyed, humoros, szórakoztató előadást hallnak, látnak majd a nézők. A szereplő válogatásnál fontos szempont volt, hogy valamennyien tudjanak énekelni, hiszen egy zenés darabról van szó, hangsúlyozta Vidákovics Szláven. Ebben fantasztikus olasz slágerek vannak, és én úgy érzem, hogy a Pécsi Nemzeti Színház társulata és azok a színművészek, akik ebben az előadásban szerepelnek, azok mind fantasztikusan élnek, énekelnek is, az mellett, hogy fantasztikus művészek, fantasztikus színészek. És én úgy érzem, hogy sikerült egy nagyon ütős színészgárdát összehoznunk, és nagyon remélem, hogy a közönségnek is nagyon tetszeni fog. Vajon az utolsó próbán, főpróbán kell-e még korrigálni, változtatni, javítani egy darabon? Kérdeztük a rendezőt. Főpróba héten még apró simítások vannak, természetesen az utolsó próbáknál már csak ilyen nagyon pici korrekciók vannak, és hát én nagyon remélem, hogy a házi főpróbánál, vagy a nyilvános főpróbánál már egy teljes értékű előadást fognak látni az ide látogatók. A bemutató előadás október 19-én lesz a Pécsi Nemzeti Színházban. A zenés komédiáról bővebben a Pannon Televízió Pécsi Kör című műsorában értesülhetnek nézőink. Fél olasz támogatnak, hát legyen a